Sziasztok srácok! Ma ismét egy júliusi call-starttal fogunk kezdeni Zsoltival. Ő az operatőröm is. A feladat úgy fog kinézni, 25 méterről kezdesz, tehát nem volt se belövésünk, se semmink, meg az, hogy call-start. 25 méterről kezdesz, 4 lövés, 1-es vagy 2-es kondícióból, előre gangolsz 15 méterre, 4 lövés, 7 méterről 4 lövés, visszagangolsz a 25-re, és újra 25, 15 és 7 méterről lesz 4 lövés. Ennek lesz egy call-startja, és utána erre lesz egy rávezető feladatsor, hogyha esetleg ez valakinek nem úgy sikerül, ugye célszerű inkább a Charlie-ba maradni, az lenne a cél, Alfa és Charlie találtok át, az Alfa itt elég kicsi, tehát a Charlie a fő cél, mint mindig, és utána mutatunk egy rávezető feladatsort, hogy lehet egy picit ezt esetleg jobban kidolgozni. Hajrá! Óra, hozzad az órát? Gyors. Hát így az idő 33:72, de elszórtam az órát. Na nézzük meg a tálatokat. Végén picit elszórtam, hogy a 2 deltám lett. (28:82) és 1 delta. Az első 2 körrel kész vagyunk. Én vagyok a zöld. Volt a piros, most itt a belsejét nem nagyon karikázgattuk be az utolsókat. Ami a Charlie volt, azokat karikáztuk, az alfákat nem. Összességében nem volt nagyon rossz. A Zsoltét, ha megnézitek, azért voltak benne nagyobb szórások. Megpróbálunk egy olyan rávezető feladatsort, egy A4-es célre fogunk lőni. 25 és 15 méterre, 2 lövéseket. Magát a célképalkotást, meg az állást, illetve a mozgásból történő megállást, hogy már gyakorlatilag amikor tudjuk, hogy mindjárt meg kell állni, akkor már próbáljuk a célképet kialakítani. Tehát ez lesz a cél, hogy hogyan tudunk gyorsabban, meg pontosabban célképet kialakítani, és nyilván a lövést azt meg magát a fegyverkezelés picit egy kisebb célpontra rádolgozunk, és utána újra meglőjük ezt a feladatot, megnézzük, hogy javultunk-e időben, megtalálunk. Nagyjából láttátok, arra törekedtem, hogy mikor mentem mozgásból, nem tudom mennyire látszott, hát meglőttem a célt, és hogy elindulok, már itt, amikor látom, hogy jön a bója, már elkezdtem picit visszalassítani, és mire megállni, már megpróbáltam kialakítani a célképet. Tehát nem azt csinálom, hogy ide szaladok, aztán kezdem el, hanem magába a mozgás utolsó 1/3-ába már a célképet kezdett felépíteni. Így látott a különbség a tempó találat? Tehát, hogyha jól összehangolod a mozgást, a célképalkotást, sokat számít az, hogy stabil az állás a végén, meg a célkép stabil.
volt egy belerántás, hogy az nekem. De hát 29-21, viszont itt a megállásba, mikor nem álltam meg, itt van a kép. A többi viszont nagyon jó lett. Ugye ezt már alkot meg úgy. De 55 volt az első. Megnézzük a találatokat. Hát nézzétek meg, egy delta gyakorlatilag, és nem, az én Charlie volt. Gyakorlatilag, ha azt nézzük, egy full alfát hozott belőle. Igaz? Összességében egy egész jó kis drill, ami jól fejleszti, akár egy szolgálati feladathoz, ha megnézed 25 méterről, utána futnod kell, 15-7 méterről közelebbről, 4-es tempókat, távolságkülűje tempóváltásokat. Egy tök jó kis feladat volt. Hello.